Tegnap este élőben követhették az eseményeket választási műsorunkban. A következő percekben visszanézzük, milyen első eredményeket hoztak nyilvánosságra este 11 óra körül. Nézzük az egyes számú választókerületet. 82%-os akkor a feldolgozottság. Tehát dr. Szabó Tünde, Fidesz-KDNP 41,2, Csabai Lászlóné, MSZP Párbeszéd 31,1, Lengyel Máté Jobbik 19,13% és dr. Szoboszlai György, LMP 3,29%. Nézzük a kettes számú választókerületet. Feldolgozottsági arány ugye 83,3%-os. Dr. Vinnai Győző, Fidesz-KDNP 49,7. Dr. Helmeci László, Demokratikus Koalíció 10,2%. Dr. Fülöp Erik, Jobbik 34,2%. Cselúszki Tamás pedig 2,57%. Hármas számú választókerület Kisvárda, feldolgozottsági arány újt már eléggé magas, 88,8. Dr. Seszták Miklós, Fidesz-KDNP 62,74. A második dr. Gyüre Csaba Jobbik 26,9. Rakóczki Dénesné, Demokratikus Koalíció 4,9. Makranci István, LMP 2,16%. Négyes számú választókerület Vásárosnamény, feldolgozottsági arány 84,7%. Dr. Tilki Attila, Fidesz-KDNP 61,8. Bihari Miklós, MSZP Párbeszéd 8,76%, ugye ő a harmadik, de a második, Adorján Béla Jobbik 24,9. És Tempi József, LMP 0,72%. Ötös számú választókerület Máté Szalka, 89,5%-os a feldolgozottság, Kovács Sándor 59,18%, a második dr. Apáti István Jobbik 32,39%, Csomáliné Rácz Erika, Magyar Szocialista Párt 4,3%, Tárkányi Sándor, LMP 1,6%. Hatos számú választókerület Nyírbátor 82,9%, dr. Simon Miklós, Fidesz-KDNP 58,3%, Kéz Géza, Jobbik 20,1%, dr. Veres János, MSZP Párbeszéd 18,6%, Cimre József, LMP 1,37%. Simon Miklós, Szabolcs-Szatmár-Bereg megye 6-os számú választókerületének régi új képviselője, és ez a 6-os szám egy kicsit bűvös, hiszen a 6. ciklusát fogja kezdeni. Egy picit tekintsünk vissza, miben változott a képviselői munka, hogyan változott a választókerületében a munka az elmúlt 6 ciklusban, 1998 óta képviselő. Tisztelettel köszöntöm nézőket. Nagyobb lett a választókerület, ugye 14 óta, 33 településre nőtt, 26-ról a választókerületi települések száma, és ilyen formán Nagykálló térsége és Újfehértó térsége jött a nyírbátori térséghez. Sokkal több munkát jelent ez. Természetes módon, de hát egy képviselő az egy településsel is el tudná tölteni ezt az időt, amit a településekre fordít, így meg kell osztani 33-ra, nem egyszerű feladat, de az elmúlt időszak alatt nagyon látványos fejlődésen ment keresztül Nyírbátor, Nagykálló és Újfehértó térsége is. Ez nem csak a számok mutatják ezt, ugye elsősorban itt az idehozott támogatások összegével szoktunk volt operálni, de hát a beruházások megjelenése, utak felújítása, kerékpárutak épülése, új munkahelyek számának a bővülése, az kézzelfogható.
Ebben a választási eredményben, a sikerben mennyire esik latban ezek az eredmények, amit a 4 év alatt sikerült felmutatni, illetve mennyire játszik közre a választási kampány? Ez a választási kampány az Isten igazából arról szól, hogy számot adjunk az elért eredményekről, az elvégzett munkáról, és fölhívjuk a tisztelt választók figyelmét az országra leselkedő veszélyekre, mert hogy sajnálatos módon 2014-es választáshoz képest egészen más környezetbe él Magyarország. Nem is tudtuk akkor elképzelni 14-ben, hogy milyen kihívásokkal kell majd szembenézni az országunknak, és egyik pillanatról a másikra az illegális migráció problémájával szembe kerültünk, és hova tovább, ez lett a legfontosabb probléma, és ezt a választópolgárok nagyon jól látták. Elfogadtattuk azt, hogy ez a legnagyobb probléma, különben ezt így is érzem én személyesen. Az ember nem tud olyan szörnyűségeket mondani, ami a világba elő ne fordulna, és az a helyzet, hogy nem szeretnénk, hogyha ez ide begyűrűzne a Magyarországra, még a körömfeketényi módszerre sem. Szóval a helyzet az, hogy a választópolgárok teljesen tudatában voltak annak, hogy két dologról döntenek, egy Magyarország biztonságáról, Magyarország jövőjéről, a gyermekeink és az unokáink jövőjéről, és pontozták a szavazatukkal a képviselőnek a munkáját. Tehát az elmúlt 4 esztendőben a választókerületünkbe érkezett a rendszerváltás óta a legtöbb forrás. Ez 7000 új munkahely létrehozására is elegendő volt, és emellett számos új fejlesztés valósul meg. Útfelújítások történtek 50 kilométeren, 40 kilométeren kerékpárutat építettünk, és olyan súlyos problémát sikerült megoldanunk a településeken, mint a szennyvízelvezetési probléma. Ugye a települések több mint felében építettünk új szennyvízhálózatot, a 471-es főutat, ami ugye halálútnak nevezett főútvonal, azt sikerült rendbe tenni. Én nem azt mondom, hogy mindennek észen vagyunk, de hát úgy... A következő 4 évre is pontosan, de úgy a fejlesztések javát azt magunk mögött tudhatjuk, plusz még a területfejlesztési operatív program jó voltából egy olyan fejlesztési tömeg került az önkormányzatok kezébe, amivel szerintem jelentős életminőségbeli javulást tudunk a választópolgárok, a tisztelt honpolgároknál elérni. Ez volt ugye a szennyvíz beruházás esetén is, úgyhogy én nagy várakozásokkal tekintek az új ciklusra. Hogyan látja, mi lesz az új ciklus, mik lesznek az új ciklus legnagyobb kihívásai? Az új ciklus legnagyobb kihívása véleményem szerint a közbiztonság és Magyarország biztonságának a megőrzése, de a fejlesztések tekintetében tovább kell lépnünk azt, hogy mindenki érezni tudja, hogy Magyarország szépen teljesít, tehát a magyar gazdasági növekedésnek kézzelfoghatóvá kell válni itt a nyírségben is, de itt gondolok a most közmunkából élő családoknál is kézzelfoghatóvá kell válni, hogy ők is ki tudnak lépni a munkaerőpiacra, és az az 54 ezer forintos közmunkabér, az 3-4-5-szöröse lehet. És az már életminőségbeli javulást fog nekik eredményezni. Tehát én úgy ítélem meg, hogy a mennyiségi változást, ami eddig a választókerületünket jellemezte, az előbb néhány számot idéztem, minőségbeli
változássá kell átkonvertálnunk. Ez lesz a következő ciklusnak a feladata, úgy, hogy közben a közbiztonság és az ország biztonsága keretként szolgáljon ennek. Azt gondolom, hogy bőven lesz miről beszélgetnünk így a következő van. 4 évben is. Simó Miklós, köszönöm, hogy befáradt a stúdióba. Köszönöm. Köszönöm szépen.